Hellóztok! Ez itt a Minecraft harmadik rész. És itt van Lezzi kutya. Ugye az előző részben találtunk egy húst, egy csontot, és azt így beadtuk a kis kutyinak és kis kutyának, és ugye miénk lett, a mi birtokunkba lett, és kérlek szépen köszönöm. És utólag vettem észre, hogy van 6 tojás, amiből szerintem még kis csirke is lehet belőle. De inkább ezt a csetbe rakom. Hoppá, már megint be van kapcsolva. Oké. Szerintem ezeket itt hagyom, vagyis a csákány meg ezt a stone-ot. Ja, igen, akart. Ja, igen, bányásznunk kéne még egy kicsit. Stone. Jó, rough chicken, ezt kell. És akkor bányászunk le. És akkor már reggel is van. Ja, tényleg. Azért most így megélünk ebből a stringből, amit ad a pók. Még 8 kéne. Menjünk le. Mivel nem vagyok annyira nagy barlangász, tehát így nem fogunk annyira barlangászni, leginkább csak építeni fogunk, meg ilyesmilyen dizájnokat hozunk létre, és ennyi. Tehát jó. Hoppa. Oké. Jaj, de jó. Vége. És nem vége. Ez az. Jó. Jó, le kéne majd mennünk azért persze. És minél hamarabb kéne egy gyémánt, aztán majd bányászunk obszidient, és megcsináljuk a nether kaput. Nether kapuval szedünk egy kis netherrackot és glowstone-t, és át is megyünk az ederbe. Jó. Akkor megyünk fel. Hogy hívják? Akkor csinálni fákját. Jobbá. Hol van? Szény. Oké. Ez kevés lesz. Ó, de. Jó, hogy meg nincs ilyen a fákjához, amikor ha bekraftoljuk a faszénből, akkor jó, hogy még nincs, hogy faszén fákja. Oké. Lesz jó. Jó, az szerintem egy ilyen rövidke videó lenne, még belefér persze 5 perc, nem több. Tehát, vagyis hát mindegyik videónk rövidke, persze ilyen 10 perces, mert nem akarom fárasztani a Frapset, tehát így és gyorsabban is feltölti.
így is úgyis gyorsan haladunk. Jó, berakjuk a követ. Jobbá. Oh, ne. Figyelj. Oké. Akkor megnézzük utána amúgy, hogy melyik magasságban vagyunk. Ó, 34, jó, még kicsit lebányászunk. És szerintem hát mire leérünk mire leérünk szerintem már ide leérünk egy gyémántig és szerzek gyémántot, addigra már lesz, addig már lejár a videó és majd nem tudom mikor kezdek bele a 4. részbe, de most az biztos nem. Tehát ezután biztos nem. Hét. Tizenhárom. És 12. Jó, és 12-es egy gyémánt szint, tehát itt találhatunk is gyémántot. Jó, még egy kicsit előre menni. Jó, redstone. Epikus világítás. Az igen. Jó, menjünk tovább. Mondjuk leértünk hamarabb. Mindegy. Szerintem már este van. Fel is megyek, és el is köszönök tőletek. Jó, cső. Ne, az epikus. Jó. Majd fogom magam, és mindjárt el is köszönök tőletek. Kitörik a csáknyom, na cső. Jó. Szóval volt, amikor mindegy nem fér bele ebbe a beszélgetés, mindegy, belefér még persze. Egyszer volt, amikor a salak engem úgy szívott ki, hogy elsőnek ugye elkezdtem a videózást, és azért hagytam abba a videót, meg a sorozatot, mert meghaltam, mert felbányáztam, ó, van gyémántom, mondom, megyek is fel. És akkor, hoppá, itt akkor kihozzuk. És akkor megyek is fel. Egyszer csak ő bányászok, és jött a krak. Tehát rám jön a salak, lezuhanok és meghalok. És akkor nem találtam vissza, és mire visszataláltam, eltűntek a cuccok. Tehát ez úgy kicsit gáz. Mindegy, hol van az a kutyú. Nem,
Itt nincsen, mindegy. Hát köszönöm, hogy megnéztetek a videót, ha tetszett a videó, egy lájkot és iratkozz fel. Másról nem tudok, mindegy, kövess Facebookon, ennyi. Sziasztok!